Bowfixit. Ragyogó kijelző. Tükörsima felület. Vízlepergető hatás. 100% kopásállóság. 100% karcállóság. 9 háttörés védelem. Védmegkészülékek kijelzőjét és kameralencséjét a Bowfixit technológiával. Elég csak pár perc. Minden készülék típusra. Könnyű használni, láthatatlan, biztonságos. Buborékmentes. Vízlepergető. 3D touch támogatás. Antibakteriális. Árnyékoló hatású. 9 háttörés védelem. Felejtsd el a hagyományos kijelzővédőket. Használj folyadékot és maximális védelmet kapsz. Védelem neked, védelem a családodnak. A világ első számú kijelzővédő bevonata. Kövesd a jelet, keresd az eredetit.